Jó reggelt kívánok 2025. február 28-án, pénteken. Kegyelem nekünk és békesség. Istentől, ami mennyei atyánktól, és ami Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Imádkozzunk. Mindenható mennyei édesatyánk, megköszönjük neked, hogy te azért küldted el az Úr Jézus Krisztust, hogy megváltó, megszabadító legyen, aki feloldja azokat a kötelékeket, amelyeket sokszor a sátán tesz ránk, vagy mi önként vállalunk magunkra. És azt gondoljuk, hogy talán jó, de kiderül, hogy valójában nem. Urunk, köszönjük neked, hogy egész héten vezettél bennünket, és most is készen áll a te igéd, a te szavad. Kérünk, te adj nekünk halló füleket, látó szemeket lelkileg, olyan szívet, amely kedves te előtted, hogy valóban azt tegyük, ami a te akaratod. Kérünk, Szent Lélekisten, légy közöttünk, könyörülj rajtunk, mert szükségünk van rád. Bocsásd meg minden bűnünket, amit elkövettünk, és te tisztíts meg minket úgy, hogy minél inkább tudjuk magunkat megőrizni tisztán arra a napra, amikor majd elét kell állnunk. Így kérünk, hogy ha jónak látod, szólíts meg most is a te igéddel az Úr Jézus Krisztusért. Amen. A mai napra rendelt újszövetségi igeszakaszt olvasom a Lukács írása szerinti evangélium 13. részéből, a 10. verstől a 17. verssel bezárólag a következőképpen. Egyszer valamelyik zsinagógában tanított Jézus szombaton. Íme volt ott egy asszony, akiben betegség lelke lakott 18 éve, és annyira meggörnyedt, hogy egyáltalán nem volt képes felegyenesedni. Amikor Jézus meglátta őt, előszólította, és ezt mondta neki: Asszony, megszabadultál betegségedből. És rátette a kezét, mire ő nyomban felegyenesedett, és dicsőítette az Istent. A zsinagógai elöljáró azonban megharagudott, hogy szombaton gyógyított Jézus, és így szólt a sokasághoz: 6 nap van, amelyen munkálkodni kell, azokon jöjjetek gyógyítatni magatokat, és ne szombaton. Az Úr így válaszolt neki: Képmutatók, vajon szombaton nem oldja el mindegyikőtök a maga ökrét vagy szamarát a jászoltól, és nem vezeti-e ki itatni? Hát Ábrahámnak ezt a leányát, akit 18 éve megkötözött a sátán, nem kellett-e feloldani ebből a kötelékből szombaton? Amikor ezt mondta, ellenfelei mindnyájan megszégyenültek, de az egész sokaság örült mindazoknak a csodáknak, amelyeket ő vitt véghez. Eddig a felolvasott igeszakasz. Kedves testvérek, van, aki örül Jézusnak a csodáin, van, aki irigykedik, van, aki egyenesen haragszik. Különbözőképpen ítélik meg az Úr Jézust, ezért ne csodálkozzunk azon, ha az ő követői is különböző véleményt vagy indulatot váltanak ki az emberekből. A tegnapi napon szó volt arról, hogy Isten még esélyt ad, még vár, talán egy évet, talán egy napot. Esélyt ad arra, hogy gyümölcsöt teremjünk, és az életünk fáján lássa megvalósulni mindazt, amit az igéből megértettünk. Most egy olyan történet van előttünk, amikor Jézus szombaton valahol egy zsinagógában van, és Lukács, akiről mindig hangsúlyozzuk, hogy orvos volt, úgy fogalmaz, hogy egy asszonyban betegség lelke lakott 18 éve. Hogy minden betegség lelki eredetű-e, erről lehet vitatkozni, de biztos vagyok benne, hogy nagyon sok betegség lelki eredetű. Valami nincs rendben, fejben, szívben, lélekben, és ez utána kihatással van az embernek a szervezetére. Aki mindig elfojtja a haragot, a véleménynyilvánítást, nagyon gyakran gyomorfekélyt kap, mert mindig befelé megy az, aminek talán ki kellene jönnie. Amikor ezekről beszélünk, akkor nem kell megtagadni az orvostudománynak az erejét, de nem szabad alábecsülni a gonosznak, a sátánnak az erejét sem. Amikor szombaton Jézus valami ilyet tesz, akkor az akkori felfogás szerint
nagyon nagyot vét a törvény ellen. Hiszen annyira komolyan vették a zsidók a szombatot, hogy akkor semmiféle munkát nem volt szabad végezni. Elegészen odáig, hogy egyes történetírók szerint volt olyan zsidó katonai csapat, amelyet ha megtámadtak, akkor szombaton nem volt hajlandó fegyvert fogni, és inkább lemészároltatták magukat. De voltak olyanok, akik azon vitatkoztak, hogy ha egy tyúk szombaton tojik tojást, akkor azt a tojást szabad-e megenni, vagy nem. Érezzük, mennyire szőrszálhasogatás, mennyire eltávolodás az Isten igéjétől. Nem véletlenül születnek viccek is ebbe a kategóriába, amikor két zsidó atyafi találkozik, és az egyik elmondja, hogy nekik olyan csodarabbijuk van, hogy amikor ment az utcán, elkezdett esni az eső, mire a rabbi elkezdett imádkozni, és elérte azt, mert hogy esernyő nem volt nála, elérte azt, hogy tőle balra is esett az eső, meg jobbra is esett az eső, csak ott nem esett, ahol ő ment. Erre megszólal a másik, hogy az semmi. Nekünk olyan csodarabbink van, hogy ment szombatnap az utcán, és egyszer csak látott egy pénzes zsákot maga előtt heverni. Elkezdett imádkozni, és elérte azt, hogy tőle balra is szombat volt, jobbra is szombat volt, csak ott volt péntek, ahol ő állt. Érezzük, hogy természetesen ez csak vicc, és nem így működik ez a történet, de érzékelteti azt, hogy a szombat az mennyire nem pusztán szenté vált, talán bálvánnyá is vált a zsidók számára. Fontosabbá vált a törvény betű szerinti megtartása, mint az Isten szeretete és a felebarát szeretete. Pontosan erre hívja fel Jézus a figyelmet. És akkor visszatérhetünk oda, hogy mi a fontosabb. Az, hogy semmiféle munkát ne végezzek, vagy ha bajban van valaki, akkor segítsek rajta. Jézus másitt azt mondja, hogy ha valakinek kútba esik az ökre vagy szamara, azt is kihúzza szombaton. Itt most azt a példát hozza, hogy megszokták itatni a jószágot is, hiszen minden jószágnak szüksége van naponta az eledelre és a innivalóra. Ez nem úgy van, hogy azért, mert szombat van, akkor nem etetjük meg a ránk bízottakat. Mégis mit látunk? Itt van egy asszony, aki meg van görnyedve 18 éve. Én nem tudom, kedves testvérem, te milyen nyomorúságot hordozol és hány éve. De azt tudom, hogy Jézus ma is képes megszabadítani mindazokat, akik hozzá mennek. Azzal kezdődik, hogy kiszólítja ezt az asszonyt, és ő kimegy középre. Ha Jézus szólít, választanom kell. Engedelmeskedem neki, vagy nem? Merek-e kimenni? Merek-e kilépni a megszokottból, a komfortzónából? És engedem-e, hogy rám tegye a kezét? Akkor lesz gyógyulás, ha engedelmes tudok lenni. Amíg inkább meghúzódom a háttérbe, amíg inkább talán el sem megyek oda, ahol Jézussal találkozni lehet, addig csak úgy önmagában kevés esélye van a gyógyulásnak. Idehoztam egy képet, és ezen a képen látható egy ló, ami egy műanyag székhez van kikötve. Mi már tudjuk azt, hogy egy ilyen műanyag széket bármikor képes egy ló elrántani magával. De ez a ló megszokta azt, hogyha kikötik valahova, akkor onnan úgyse tud szabadulni. A legtöbb ilyen megkötözöttség valójában a fejünkben van. Valójában mi alkotjuk saját magunknak sokszor a börtönünket. Megszoktuk már, hogy ez mindig így van. Már nem is lázadunk ellene, már meg sem próbálunk kijutni belőle. 18 éve van ez az asszony meggörnyedve. Vannak olyanok, akik lelkileg vannak meggörnyedve. Begubóztak, összekuporodtak. Én el vagyok itt magamnak, csak ne bántson most már senki. És ezért nem mernek kiegyenesedni, nem mernek kimenni, mert inkább jobb így, mert ezt már megszoktam. Akarsz-e meggyógyulni? Jézus ma is képes ezt megtenni, hogy azokat a berögződött beidegződéseket, amelyeket megszoktunk, megmutassa, hogy az ő hatalma és ereje által feloldozhatóak. Ez a szó szerepel, feloldani ebből a kötelékből. A kötelék sokféle lehet.
Van, amikor a halálra használja a Szentírás, van, amikor a házasságra, van, amikor a betegségre. Amikor Lázárt kihívja Jézus a sírból, azt mondja, hogy oldjátok fel, ott is ez a szó szerepel. Amikor kioldanak egy kötelet, levesznek egy bilincset, amikor szabadon bocsátanak valakit, mert hogy ő a szabadító, a megmentő. És hogyha meggyógyított, mihez kezdünk vele? Vajon meddig lesz ott a beidegződés, hogy ha lehajolok, akkor utána fel fogok tudni egyenesedni? Bízz Istenben, és tégy jót, mert aki benne bízik, meg nem szégyenül. Ezen a napon vizsgáljuk meg magunkat. Milyen kötelékeink, megkötözöttségeink vannak. És ha Jézus szólít, merjük hozzávinni. Amen. Imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, olyan könnyen megítélünk másokat, hogy mit csinálnak rosszul, hogy mely napokon mit szabad tenni, és mit nem szabad tenni. És gyakran törvényeskedünk, ahelyett, hogy a szeretet lenne a szívünkbe. Ugyanakkor, Urunk, a szeretet az határokat is szab, nem enged meg mindent. Add, Urunk, hogy tudjunk szent lelked által különbséget tenni. Aközött, hogy mi az, ami előírás, és szükséges, hogy védjen, óvjon minket, és mi az, ami már megkötözöttség, és inkább nekünk vagy másoknak a kárára van. Kérünk, így adj bölcsességet nekünk, mert annyi mindent nem tudunk, és jól van ez így. Te mindig adsz reményt, Istenünk, bár ezernyi titkot tartogatsz, alkotunk. Te alkottál minket, és jól tudod, mire van szükségünk. Ne engedd, kérünk, hogy a megszokások, beidegződések megkötözzenek bennünket. Szeretnénk így átadni az életünket, a hétvégénket, az időnket, minden napunkat. Arra kérünk, Istenünk, te vigy el bennünket a célba, ahol majd te vársz ránk. Kérünk, Istenünk, oldozd fel a betegeket, engedd, hogy meggyógyuljanak. Ha pedig másképpen rendelkeztél, add, hogy azt is el tudjuk fogadni. Kérünk, te szüntesd meg a háborúkat, és legyen meg mindenben a te akaratod. Az Úr Jézus Krisztusért, aki így tanított minket imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Semmiért se aggódjatok, hanem imádságban és könyörgésben, minden alkalommal, hálaadással tárjátok fel kéréseiteket Isten előtt. És Isten békessége, amely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Amen. Áldott napot és áldott hétvégét mindenkinek.